Várj, akkor már teljesen nulláról, mintha most ültünk volna le. Retesz. Az a baj. Mindenre meg... Na, retesz. Most csak összereszik minizálni. Na. Tisztelettel! Így hatodjára. Sokan. Na, a mai napunk egy podcast lesz a srákokkal. Ne ilyen közel. Új formátumot. Bocsánat, majd lealakítja Bence. Ákos, ne beszélj már kinn is. Wow. Na. Bence szedett össze kérdéseket, meg írt is, hogy mik lesznek a mai témáink. Hát Bence, a többi rajtad múlik. Persze, hogy egyébként, hogy mindenkinek egyértelmű legyen, ezt most azért csináljuk, mert tél van. Nincsenek autós találkozók. Nem volt videó 5 hónapja? Nem tudjuk föntartani a szerelős dolgokat sem, mivel kis költségvetésből dolgozunk, ez nem titok, nyilván. Meg nincs meg a szaktudásunk. Még hál' Istennek, hogy a kamerát nem tud Sose megfordítani volt. egy kis költségvetés, meg ez a kis szarna, mindegy. Látás! Szóval a lényeg az, hogy ezért a téli időszakot mivel el kell ütni, ezért most kitaláltuk azt, hogy kipróbáljuk magunkat ebbe a formátumba is. Szóval Mindenki most látja, milyen értelmesek vagyunk. Igen, most beszélni fogunk, ha érdekel valakit, ha nem. Ja. Na. Ez jó kis monológ volt. Tehát Ez tetszett. egyébként korábban a Bence rakott ki posztot arról, hogy esetleg ez érdekel-e valakit, és hogy milyen témákat halálnátok szívesen, szóval most talán azt hiszem ebből fogunk szemezgetni kezdésnek. Ja, na, akkor kezdjük újra. Zoomolok. Ne figyelj, zoomolj. Na, akkor KD, újra elmondom, 08 Instán írt, hogy távaszbaktáló, testvérek, hogy állt össze a brigád. Ez egy mélyen kifejtős téma alapból, de nem onnan, hogy tényleg időszállításunk előtt. Hát de azért az elejét, úgy az elejét... Mondom, úgy kezdjük el, amikor mindenki tényleg ott van. Nem az, hogy XY írt már középiskolába, és akkor úgy, hanem azt, hogy mikor mindenki ott volt. Amikor ti középiskolában voltatok, akkor már mindenki ott volt, tehát az lassan szedődtünk össze, tehát ez nem úgy történt, hogy egyébként ez mindenkinek egyértelmű legyen, hogy mi úgy voltunk, és akkor egyszer csak igen, beszpanoltunk ide közepére, és akkor jaj, szevasz, neki vagy. Hát úgy nagy vonalakban. Ez lassan szedődött össze, tehát hát ez a Kolossal meg az Ákossal kezdtük igen. Talán így, de... 17-ben, én úgy emlékszem, 17 nyarán, mert akkor hívtalak meg először a születésnapomra, előtte valamikor gengeltünk. De minek? Emlékszel? Aztán igazából onnan indult be a brigád, aztán azon az ősszel még jött a Szabó, vagy télen? De az elején egyébként ez nem is egy autós társaság indult, inkább mi csak buliba jártunk. Ja. Inkább az volt a lényeg, hogy hétvégén legyen kivel elmenni valahova. Meg egyszer mentünk le 4-esben, mert akkor még a Varró is ott volt, Balatonfüredi autostalira. Emlékszel? Ja, igen, az a kettes. Úristenre küldenék egy képet, Jézus Krisztus, az igazi lúzer tömeg, akit most kikikáznál, na azok voltunk. Igen. Én láttam azt a képet szerintem. Jézus, a Kolossal, hogy vele arról mentünk le. Még a Kolostak még a Dau volt, meg a kettes golfja, a Dau. Igen, mert ugye nekem is meglett a golf egyből a jogosítvány után, és akkor elkezdtünk lejárkálni esténként, így nyilván amikor a Szabó is becsatlakozott, akkor elkezdtünk lejárkálni esténként, és akkor jött az, hogy megismerkedtünk veled is, Bence. Ja, mert a Szabókkal Márk az adott volt, mert családon belül van. Az csak szerintem őt csak megfertőztük egyébként ezzel az egésszel. Hát persze, mert egyszer elhívtad bandázni, na aztán akkor onnantól beindult nála is. Tehát az ivással is, meg az autókkal is mi fertőztük meg. Úristen. Jó helyen nevelkedett. Ma is nem mi, az hanem te. Az utánpótlás nevelésünkhöz tartozik. Sokan neveljük. Ja, jött a Szabó. Mégse tanul soha semmit. Utána jöttem én a Szabóval, és akkor a Bindert hoztam néha magammal, amikor még az A6-ja volt. Nem tudom, akkor Ákos lette még nem, vagy akkor... De én emlékszek az A6-ja. Meg ugye a Zsáli is ott pandázott velünk, de az külön. Ja, Binder volt az A6-ja, még talán meg volt az E46-om is, és azt még elvég láthattátok is. De én nem láttam arra, nem. Én már csak a sztorikat hallottam, hogy vágtad Gajra, de... Hoppá! Majd az E46 az nekem is. Majd podcast kifejtem azt is, mert csak ilyen halvány részleteket tudnak. Hát, az E60, vagy E60? E46 az már nekem is sincsen meg. Ja. Arról nem emlékszek egyáltalán. Igazából ennyi. Aztán most sokat gondolkoztunk, hogy most elkezdjünk-e meg. Kúra sokat gondolkoztunk a neven.
Hát meg egyébként előtte is már így járogattunk el jobbra-balra akkor- közösen. Aztán akkor jött Hát az igen, hogy ötlet, felírtam magamnak, egy- igen, ezt, hogy hogyan alakult maga a Veszti. Na akkor azt Hát azt akkor Christopher. Nem, de te gondolkodtál rajta, hogy kéne valamiben nevet Hát csinálni. azért nem egészen így A volt. Pókemberek. Igen, az egy önmongasztozás volt. Ezt most akartam mondani. Nem tudom, rémliked, ezt a Bencének meghagyom. Nem Játszottunk. emlékszel rá még? De valami rémlik. Önmongászoztunk, nem is tudom Ja, mi, a Szabó, meg mit, amikor nyomtuk, ilyen Hát meg október-november én volt. is 2020 játszottam. október volt amúgy. Ja. De ez nyomattuk ezt rendesen. Hát akkor nyomat nem volt sem. Hát, Covid Hát volt, akkor az meg nagyon minden. ment, akkor az nagyon Nagyon ment. Hát ment. az, Covid volt, a meg Twitch-en minden is az szar. nagyot ment akkor. Aztán nyomtuk, ugye én mit én iPad-en nyomtam, de többség ezt telón nyomta, jól Ja, tudom amúgy. ja. Én gépen kezdtem el, azt tudom. Jó, hát te Ott nagyban nyomottak, és voltál. akkor volt az, hogy azért kéne csinálni, amúgy a Southbase volt olyan inspiráló, azért ezt hozzátehetnénk. Igen, mert előtte mutattad meg nekem a videóit, Igen. és talán Ezt én szétérted. kétszer végignéztem az egészet, és azt mondom, ez ugyanaz, mint mi. Ja, ugyanolyan hülyék. Vagy csak fele annyira. Hát ja. Ja, Among Us, és akkor utána volt az, hogy talán... Talán volt szerintem egy fél év az, amire Kitaláltátok, hogy Nem, mi ez lesz. az Among Us alatt Ez- már, ez- akkor ez- este ez- volt. Ezt azon a héten találtam én ki, hogy azon görcsöltem. Nem, az se igaz, hanem az Among Us után, jó, lehet előtt is Among Us-oztunk, de egy Among Us-os este után csináltam meg az Insta Destination feliratta. És az az első képünk, amikor a... De akkor ezt előtte beszéltük, mert én nekem kristálytisztán megvan, ahogy tolatok ki az irodától a két épület közül, és így beugrik, hogy azok vesztülésen, és ez nappal volt. De nem is tudom, mik voltak előtte, milyen nevek, hogy valami vizé, hogy... Nem Ja, volt, nem is tudom, mik voltak. De ez nehéz szűrés volt azért. Az volt nagyon. Ez az. Az a név kitalálás. Hát az nehéz. Az szerintem mindenhol nehéz. Ja. Az volt a legnehezebb. Az nem, tehát abban tényleg beleteltek is ide 2-3-4 Ja. nap, amíg így mindenki, aki itt szűk körbe volt, talán ezen gondolkodott, hogy mi az Isten. Jöttek a nagyobbnál nagyobb hülyeségek, aztán egyszer csak született egy olyan, amire mindenki azt mondta, hogy na jó, akkor legyen Ja, ez. és egy Among Us után megcsináltam az Instát, és akkor csak úgy volt, hogy csak Instára képeket teszünk ki. Egy jó ideig, egy fél Ja. évig biztos. Mert akkor ment itt a követő grindolás, nem mindegy. Ugye még emlékszem, akkor volt a szinti szülinap. Pont rá nem sok, rá pár napra volt a szinti szülinap. És Ahonnan akkor azt mindegy, hogy kezdted el vezettél. fölvenni. Vakon. Másik. Az egy másik podcast. Vakon. Ja. Az öntőn tiszik, vagy vezet podcast lesz. Aztán, ja, akkor nyomtuk az Insta, akkor reklámoztuk a Porsche Fan is Leont, azóta is 900, nem tudom hány like van azon a képen, azóta is Ja, döntöttük meg azt a izét. Ja, azért még fizettél is. Fizettünk, A- de valami 2000 forintot fizettünk. Nem érte. ilyen Szerintem piti, még ilyen annyi piti se volt. összeg volt. Ja, az. És akkor utána egy után jött az, hogy akkor videózás, amit felírtam magamnak ezt is, hogy jött a videózás, azt is mondhatni, az is a Southbase alapján. Volt az inspiráló. Ezt Ja. én se Meg ez tagadnám, egész. én se tagadnám le, hogy az egész. Meg talán a Night Ride is akkor is már talán küldtem. Ja. Kriszeket biztos, arra emlékszem. Azt is a megvilágítottam először. de amúgy, Azóta nézem. de amúgy amikor És volt azt ez is a hallottam. Among Us, akkor kodoztunk is kúrosokat, nem? Nem. De akkor ez mikor? De akkor Nem, szerintem utána Nem, a voltunk. kod az előbb volt szerintem valamiben. De akkor is még most is beszéltük már. Hát Nem ez tudom, te most is tudod, de most is van. Hát én már adtam mindent. Pörög a Call of Duty. Ja, és akkor... Ja, akkor egyetemre jártam, és akkor meg lett véve a kamera. És akkor az első videónk, a Az a szinti szinti- szűnap volt, szinti. de az ilyen És GoPro-val. még autókhoz se volt semmi Semmi köze. köze nem volt az autókhoz. De úgy is tettem fel, hogy ilyen... Nem, mert csapat úgy is bemutató, kezdtük vagy el, nem, hogy valami, hogy házi bulikat is, hogyha úgy van, akkor azokat is fölvesszük, vagy valami mert- ilyesmi volt, meg hogy az autós téma, hogy a bulizás is közben, hogy de valami legyen. Meg a szilveszter is volt. Ja, szilveszter is volt, igen. Amikor voltak a lezárások akkor. Aztán Hát a Covid emlékszem, miatt. a hülye gyerek fölvette azt a nagy afró haját, ezt úgy vezetett, arra emlékszem. De ronda De volt. akkor nem voltak lezárások, vagy akkor volt De valami akkor volt engedmény már. volt. Nem, 8 Nyolcig. órás. 8-ig. 8 órás szarok voltak. Ja, hát már ez a akkor is. covidos lóf, azt tudom. Ah. De előtte voltunk bőven, mert én emlékszem, hogy De a szilveszter. Kózsóék előtt még a Bazsi megállított engem, és hogy mondta, hogy ne itt álljak meg. De most miről van szó pontosan? Mindegy, csak Hát a arra videó, mentünk hogy el, minden. hogy egyébként teljesen most nyilván nem másolás tekintetében, de hogy a Southbase mintájára készült. Hát én meg ugye Kezdtük követtük a Dark el az Flight is, egészet, az is de- az de nem elejéhez is képest. pont azért, mert másolni akartuk volna őket, hanem mert pont ugyanezt a stílust, ezt az Ja. életvitelt Hogy ezt mi is csináltuk tudunk akkor. ilyet csinálni, hogy igen És hülyeségeket. ehhez nem kellett megerőltetni sem magunkat, ez csak a szokásos hétköznapjaink, meg hétvégéink, csak annyi, hogy lettél te, aki egy kamerát fogott a kezébe, és akkor azt megörökítette. Hát a jövőnek, visszanéz. másoknak. Saját magunknak, igazából saját De magunknak. főleg saját Én magunknak. igazából úgy vagyok ezt magunknak, hogy majd egy 15 év múlva
biztos folytatni fogjuk ezt a hülyeséget, de visszanézzük. Ebből semmi nyereséget, meg ilyet nem akartunk kicsikarni. Hát nem. Meg most se. Azért szerintem. Azért sem a webshop, amit ma fél éve mondtunk. Persze. Tehát ezt igazából csak saját magunknak csináljuk, senki másnak. Hát, tehát akinek tetszik, az úgy is nézi, akinek meg nem, az meg úgyse. Tehát ez hányszor hallgattam az Ágost. Amúgy igen. Hát jó, hát ezt már többször megbeszéltük így egymás között, de így most nézők. A matricát is csak úgy adunk meg, ha ír Instán esetleg is, akkor meg pont van. Én szerintem amiket csináltunk folyamatosan így egymás után eseményeket és ilyen célkitűzéseket, azokat mind inkább magunknak csináltuk, mint videós szempontból. Nyilván már jött egy ilyen mellékes szál, hogy akkor videózunk is, persze, meg hogy annak is legyen értelme. De én szerintem az AMTS-t is, a Stance Adriát, mindent, az főképp inkább magunk meg a csapat miatt csináltunk, nem pont a videók miatt, és ez én szerintem így is van jó. Nyilván most aki azt gondolja, hogy kevés videó van, meg hogy jöhetne több, meg nyilván szórakoztató lenne. Annak én csak annyit tudok mondani tényleg, hogy ezt mi teljes mértékben ilyen hobbi szinten másodvonalon rendes munka mellett csináljuk, és nyilván egy Night Ride-hoz képest, aki minden idejét és energiát be tudja ebbe fetszolni, ahhoz képest mi ezt nagyon másod-harmad vonalon visszük. Nyilván ilyen kicsiben, meg az építések, nyilván az autóépítések azok nem csettintésre, nem egy hét alatt történnek meg, hanem egy év. Hát meg nem is olyan nagy átalakítási... De vannak olyan ötletek is, csak most... Vannak olyan ötletek, persze, de hát többségében ez ilyen... Most igen, hogy... Most te mit rögsz amúgy? Ha egy motorcserét is nem úgy csináltatsz meg, akkor az is 2 évbe telik, vagy 2 évbe se. Szóval igazából én se siettetek semmit, úgyhogy ezért lehet az, hogy a tartalom az kicsit kevesebb. Hát látszik abban is ezt a podcastot, már tényleg fél évezet megbeszéltük legalább. Hát meg a porosodnak a mikrofonok is fél éve. Meg a porosodnak a mikrofonok is. Már átrészkor beszéltük, hogy jönni fognak a podcastig, webshop, minden, aztán hát most jutunk a podcastig. A webshopban is lehet, inkább annyi lesz, hogy Instán írjanak akár valami, az... Majd lehet, hogy ezt a nyáron megint beindultak. Minden szerszámos számlát adunk. Na, még írtam fel olyat, hogy mi volt az első autós Tallink, ahol közösen mentünk. Vajon? Nem tudom amúgy. Az a Balatonfüredi volt, mikor 4-en mentünk, hát, de úgy csapat, hát ez még talán tököl. Én nekem is az rémlik. Én kezdeném úgy, amit a Márk is mondott, tehát hogy mi nem csapatként, hanem még előtte, amikor csak így összeverődtünk, és mindenkinek megvolt a Én most úgy gondoltam, hogy megnézzük minden két oldalra, egy Destination-ös név alatt, mikor vagy, meg úgy, hogy ilyen Destination előtt. Nem tudom, talán a tökölökre mentünk legelőször, amikor Destination-ös mikor igen, de előtte viszont mi nagyon sokat jártunk ide a környékbe, ilyen egyszerű találkozókra, amit a Márk is mondott, ugye a tökölt nagyon erőltették, ugye megvolt minden, neked is megvolt a golfok, nekem is megvoltak a golfok, azóta is megvannak a golfok. Ti el tudtok engedni dolgokat, én nem. Jó. Seat is megvan azóta is. Rohadgat. Hát, garázsba, most már. Jó, akkor Destination alatt meg a... Hát a tököl. De melyik? A kompozós? Az meg. Kompozós volt az nem, az már az már második volt szerintem. Az a második volt. Amikor Lacinak megfőtt a 2-es. Igen, az volt talán az első. Az volt az első. Egyetlen tökölünk volt, az még a kompozós előtt volt, amikor nagyon sokan voltunk, és arról van egy csapatképünk is. Ja. Amin nagyon sokan. Az meg az volt, hogy amikor Szabinak az nem a kompozós. Az nem a kompozós. A kompozóssal a Roland is jött velünk, csak mondom, a Baumgartner. Igen. De a kompozósok később, ugye már estére értünk oda, és a Szabiék meg még később értek oda, meg a Szabolcs. Vagy Szabi meg a Levi. És volt egy egész naposunk, amikor viszont időben ott voltunk, és nagy csapattal voltunk. Meg volt, hogy csak a szarrá égtünk öten. De az volt a Szabolcs. Az volt az első, amikor szarrá égtünk. Az volt a Szabolcsos, amikor kurva sokan voltunk. És az volt az első, amikor szanaszét égtünk. Ja. Igen, ami azóta is megvan pólunk, tudod. Hát meg amúgy tényleg. Neked biztos még itt. Hát jó van, te nem réti néger vagy, neked rajtad már nem látszik. Kicsit vagy. Rokon vagy te, én az vagyok, te is az vagy. De tényleg az volt az első. Igen, és a kompozós, amikor a Roland is jött velünk, az volt a második. Ja. De ott még az Imi is jött a kompozósra. Ja, igen, tényleg. Ja, Golfal, piros. 3 betűs ibakudja. Igen, és akkor ezek mellé, a találkozók mellé jött az, hogy
nem is tudom, valahogy rátok erőltettem ezt az orfűt, vagy így összepróbáltam szedni. Nem ott volt az, hogy nézegettük a Southbase-es videókat is, és az kurva jól állt meg itt, jó minden. Yeah. És akkor így be lett küldve talán a csoportba, és akkor úgy, hogy akkor menjünk, és akkor úgy mentünk el. Yeah. De hát olyan is lett az első videó, meg az egész. De attól függetlenül jól éreztük magunkat ott is. Úgy, hogy egy helyben berúgtunk a saját helyünkön. De az Imi meg a Roland is, azok is úgy estek be. Tehát összeszerveztünk ugye a Tökörre egy nagy brigádot, és akkor úgy esett be a Roland is, meg úgy esett be az Imi is. Voltak ilyen találkozók, tehát megvolt ez a nagyobb kör is, amit így cipeltünk magunkkal ilyen találkozókra, és mindig abból... Meg a főkemény, meg a mi kávé, és azon mindig csapolott ez azon. Meg most is így van, mindig más csapódik, meg az első orfű, még kit ismertünk meg? Két Kopter! A Kittit. Csaló Kitty, tudom, hogy nézed. A Pacek akkor még nem volt ott. Nem volt ott, a Kitty a barátnőjével volt, igen. Ja. Csak igazából a mai napra visszafűzve még a legelsőre azért egy egész nagy társaságot mondhatunk így idézőjelben magunkénak, ami nagy részt egyébként ebből az autós társaságból, autós létből. Hát meg most gondolj vele, tetoválásod. Autós találkozón ismertem meg a Nikit. Azt utána úgy mentük tetoválni hozzá. Ja. Sok ilyen van, igen. De a csapatnak a nagy része is, nem a nagy része, de azért nagyon sok mindenkit ismertünk meg szerintem, ami tök pozitív az autós társadalom. Tureszék is. Turesz. Hát meg most mit tudom én, Sőre, akkor a Ádám, Pandurék, akkor a... Kitty Laci is pont ugyanaz, tehát az egy random orfű, az egy véletlen orfűi esti. Ott voltunk, ők meg mögöttünk. Ott jó helyre raktuk a sátrat, azért. A Rolika részegen elment hátra, azt látta, hogy ott vannak a Kitték, azt a Rolikának húzta. De a Rolandot azóta se láttuk. Ez a Roland. Azért mert túl fekete lett és sötétben, nem láttuk? Ja, úgyhogy ez aztán igazából onnan megalakult minden. Aztán szervezgettük a talikat, egyre messzebb. Aztán... Amit érdemes itt a környéken bejárni, azt talán úgy gondolom, hogy bejárt. Most már tényleg Nyíregyházára kell menni meg ilyenek. Nem igen, tudom, na egyedül... onnan nézze minket valaki, de mondja el, milyenek egy autós találkozó. Ez Nyíregyház? A Duna. Nyíregyház? Olyan, mint itt. Átlépve Nyíregyház vasútállomás. Az még nem sikerült. Én voltam egyszer Kummadaroson, oda többet soha büdös életben nem megyek el, úgyhogy az volt, de oda, amilyen utak vezetnek. Mikor kell fölkelni, hogy mi odaérjünk? Hát az egy 4 órás út volt. És engem sem akarta csalni. Az egy 4 órás út volt, de soha többet. Tehát az annyit nem ér az egész. Akkor inkább bemegyek Tökörre, de hogy Kummadarasra még egyszer elmenjek, az még az út is nagyon jó. Pedig egyébként vannak nagyon jó találkozók még, videók, meg képek alapján arra, amit úgy még meg lehetne járni. Hát nyilván meg lehetne, csak... De olyan korán kell kelni hozzá, és én sokkal szívesebben kelek korán azért, mert mondjuk Wroclawba megyünk, vagy Jablanovo-ba, vagy elmegyünk ki Ausztriába, vagy esetleg egyet túrázni, akár autókkal, ugye. Mondom ezt úgy, hogy azért volt orfű, amire 4 óra előtt, 3 óra 50-kor keltem. És nem délután. Szar lehetett. Az is volt. Ja, úgyhogy... Akkor meg jött a Kolos 2-se. Tudtam meg ott rohadva egy. Padlólemete sincs. Az a szegény kék pedig. A rég készen lehet. Pedig mindenki van benne egy 20 része, kb. Meg 10. Majd elveszik tőle, megcsináljuk egyszer. Na, de eltértünk témától, szóval ott tartottunk, hogy... Hát ez a brigád volt, ugye? Most szerintem ezt kibeszélt, vagy nem? Taligát belekevertük, és és itt végeztük ki, szóval jó vágást kívánok majd hozzá. Hát de most ez megoldjuk. Én van még ezt kivírjam, hogyha leütöm róla? Nem. Itt. Azt elúcsok egy pillanatra? Ott a Károly foga. De miért? Ott a foga. Lakás kulccsal, hát nem kell a Porsche nyugi már. Porsche-val, a Porsche-val. Úgyis a kopik. De ott az Ákos foga, az úgyis szeretjük. Te nagyon régen láttunk a szabasztátok. Itt van a szerszámos készlet, hát. Megúsztuk. Alul-felül? Egyébként ott van mögött az a szerszám. Ja. Most már mindegy. Ezért ki lehetett volna. Na, tedd szépen. Na. Mi a kövi? Lépjünk át megint egy külön témába, amit talán be tudunk fejezni az elejétől a végéig. És csak mondom, hogy már 20 perc beszélünk erről, úgyhogy... Ez egynek pontú, egy részbe belefér. Részbe. Basszus. Na, autóink története, a megvételtől Ventós Levi.
Ez nem írtam ilyen szempontokat, már nem volt kedvem. Kezdem én, nincs autóm. Jó, de azt nem mondhatod, hogy nem is volt. Hát volt, de sokat nem szerepelt a Mazda. De azt eladtam, hogy valami komolyabb legyen helyette majd. És van komolyabb helyette? Jövő nyárig. Mi? Van komolyabb helyette? Hát még nincs. Nyilván. És most mivel jársz? Busszal? Nem. Fasz a G-Astrával. Mehetünk is tovább. És most én amúgy a Golfot is mondjam, vagy csak? Miért volt más is? Hát most van valamilyen. Nem, mondd azért. A Robin biciklidet is mondjad még előtte, légy szíves. Hú, de jó volt. Nekem volt a Golf először. Aztán úgy... Azt sokat szereltük videóban is. Kúrosokat szereltük, ez csak a baj volt. Elmondom neked. Várjál, és igen, igaza lesz a Bencek, elmondom neked, hogy a videókban látott szerelések, amik történtek a Golfon, az még a negyedese a valós szerelések. Ja, ezek a másik. De pont már nézsz, az egyik legnépszerűbb videónk a golfültetés amúgy, szóval az ilyen top 5 körül van, amikor leütettük a golfját. Ja, leütettük, hát tettük a másikra gólt kicsit. Ja. Kicsit jobb volt. Kicsit összeüljön. Már azért megérte, hogy az beszakadt a padlóra, mert szóval az egy 2 másodperc a videóban, már azért megérte. Emlékszik arra a szó. Meg mikor a Kolosnak, hogyan volt Kolosnak azt az ujját? Az is az volt. Sose felejtem el. Munkavételem 5-ös. Küldnek üzenetet vissza, hogy most nem érek rá. Akkor volt a Golf, igazából ezt bontásra hozták be, de hát én megvettem. Aztán onnan alakult minden. Igazából azt láttátok az egészet. De hát azóta is sír, hogy bontsák már el. Kapott rendszámot, de utána is bontásra volt itt végül is. Hát igen. Aztán... Már rendesen az autó könyörgött, hogy bontsák el szerintem. De... Na. Hagyj meghalni. Ja. Mi poénkodtunk ezzel, lehet, hogy a Márk nem tudja, de ez az autó, mikor ránéz, hagyj meghalni. Ja. Aztán ezt eladtam. Most van az Audi. Mikrofonba. Van az Audi. A legmeglepőbb ebben, hogy eladtad, tehát volt, aki megvette. Megerszegelték. Aztán nem olyat, aki ilyet már is látja rá, hogy ja. Az egy nagyon jó autó. Nagyon jó, tényleg. Csak vezérét cserél. Ja, tényleg. Az... mindig nem volt. De jó, 1.9 az bírja. Most van az Audi. Az az enyém amúgy. Azzal nem kell igazából semmi se csinálni, az úgy jó, ahogy van. Ott már megszoktuk a check engine-t. Nincs itt check engine benne. Mert leragasztottad. Nem. Kivetted az izzót? Nem. Ja, Tivadar vette ki az izzót. Ja, hát most azzal tavasszal vannak tervek, azok a cuccok már megvannak hozzá. Padlólemez, küszöb. Vagy milyen cuccok? Tiéd vagy rendes motor. Megvan, csak raklapon. Igen. Turbo nélkül. Nem rendes. Ja, igazából más nincs. Igazából. Meg amúgy igazából. Meg tényleg igazából. Teszi a dolgát, jön megy. Szereti a hasát. Jön megy, megáll. Néha. Mint mindegyik. Megfújogatja néha az orrát. Ez ennyi. Majd mikor neked törli meg az orrodat. Mi? Mikor 20 000-eseit adod a könnyeid. Hát ezt már adtam párszor. Most is tankoltam. Hát nekem volt a Leon, vagyis hát még mindig megvan, meg a Hunyadi. De szeretnéd, ha már csak voltál, tudnál beszélni róla. Hát egy kicsit igen. Eladó. De hogy a története mi? Hát az egy ilyen tínédzserkori álom autóm volt. Várj Ákos, tehát van jobb szó. Itt fönn az i-betűnél meg lehet nézni, mert arról van videó. Arról van videó. A legnépszerűbb videónk, 17 000 nézték meg. Ja. Persze, mert az mindenkit érdekel, hogy mennyibe kerül. Hát azt mondtam, ilyen videó kell, meg rólad is. Rólad is ilyen videó kell, mennyi áll a sok mocsokban. Úgy igen. Ami egyik sem arra tényleg. Arra nem lett sajnálvalóvé, az tény és való. Kell beszélni Hunyadiról, arra nem volt még úgy. De igazából, aki követ minket, meg látta, az tudja úgyis, hogy miről van szó. Nem kell részletezni, nem kell újra elmondani. Már meg lehet nézni, fönn van a YouTube-on. Nem szar, egyáltalán nem szar, csak már belefáradtam az építgetésében, mert még egy elrájt hiányzott alóla, de belefáradtam. Ami meg is van igazából a polcon, azt tegyük hozzá. Igen, tehát megvan a polcon, de már áll a garázsba, szerintem tavaly is, vagy idén is mennyiszer vettem elő. 3-szor. Abból egyszer vontatni kellett. Abból egyszer vontatni kellett, igen, mert elfosta magát az üzemanyagszivattyú, de azóta meg lett csinálva. A vezérlés is lefogasztam. Ja, az meg gyári hibás volt, úgyhogy még szerencsém volt.
de ezek már ki lettek javítva. Azt tavaly is talán 2 vagy 3-szor vettem elő, amióta legalábbis megvan a fehér, a hunyadi. Annak meg igazából egy turbo benzínre vágytam. Meg lett, aztán... Azóta már nem vágy, a pénztárcád már nem vágyik rá. Hát, az még vágyik, meg az én szervezetem. Hallottam volna, mit mondott, egy 3 nap ezelőtt mit akarna venni, vagy 4. Az övé vágyik csak igazán. Mit? Mit akarsz venni? Vagy mit venni akar? Hát, hogy mire vágyna. Nem mire vágysz? Hát ezt majd nem mondjál meg, nem válik valóra. Hát így van. De akkor miért mondtad így hallod? Trabant 601. Olyat akartam, ami úgy nem mindennapos, meg el lehet vele járni, normálisan akár kirándulni, ilyenek. Úgyhogy az valóra vált, nem bántam meg. Szerintem egy jó kis autó, meg alulértékelt, vagyis hát árérték arányban jó, meg alulértékelt is, pedig aztán tényleg jó kis autó, én szerintem. De... Ja, hang van, teljesítmény nincs. Van, minden ami kell. Hang van, teljesítmény nincs. Minden ami kell. Hunyadi, nem Honda Civic. Ja. Ja, úgyhogy most így ezzel meg vagyok elégedve. Igazából most ennyi. Hangját örül utánozni. Nem szeretném. Mutasd meg. Tudjátok el hozzá 2 sör. A modern technika, azt kell. Menjenek közel. Én nincs rajta hang. Nem, ez szar. Ezt meg kivágod. De még haladszorot mondod. Nem egy trabarna. Ennyit tudok elmondani. Na, most ez hosszú lista lesz. Direkt hagyjuk a végére. Mert én nem tudok megszabadulni semmitől, amit veszek. Meg mindenre csak locsolodok. És nem jó. Már 15 milliós autóval futkozhatna a srác, de még mindig ezekre a kotlákra kötje. Csak én 15... De nem, én 15 darab 1 milliósra fogok futkozni, az a baj velem. Tehát, hogy én az ellenkező oldalt viszem. Tehát, hogyha én megtehetném azt, hogy veszek egy jó autót, akkor se veszek jó autót. Ezt tudjuk, jó. Na, kezd az elejéről piros golf. Nem a té, de mégis itt a labba, ez meg az körül. Azóta is itt van. De jó, első autónak nem kell jobb. Tehát én megcsináltam a jogsit, és egyből abban a hónapban, hogy megcsináltam, megvettem a Golfot. Nyilván egy... Ja, te kitartja meg jogsiját, akkor 10x évig az első autója. 1.4, 3 ajtó, se klíma, tekerős ablak, tehát a legalapabb, ami létezik. Az a mennyit szopattuk a Kolossal, te jó Isten, a tekerős ablakkal. Ja, amikor beleválsz a lámpánál, és átveszik. Meg a jó 1.4-je. Az ment ám, az ment ám, mint a golyó. A paragidob nagyon ment. A paragidobbal, amíg rajta volt, vagy nyilván volt rajta paragidob, tehát ez egy tipikus. Meg a ledes hátsólámpa, meg a hátul matricázott csomi ajtó. Ja. Meg a falcoknak, az ajtóknak a falcai bematricázva háromszöggel. Az egyébként jó, az még minden mai napig megcsinálom, az kurva. Igen, igazából a csomagtartalom mai napig látszik. Hát persze, mert beleégett és polírozni kéne, de ha kipolírozod, akkor is ugyanez. Ja. Tehát igazából tipikus a hülye gyerekautó volt, a 17-es volt azon ám a felni. Az AS volt. AS volt, a 17-es, ami robbantott gumival, ócska volt, kapott egy ültetést, de nem volt elég, még mindig befért így az öklöd a kerékhez, rohadtul. Na még mindig megvan. Az megvan, meg a háznál van, az különböző dolog. Az egyetlen autó, ami már megvan, de már csak a háznál van, és nem az én felelősségem alá tartozik, és ez megnyugtató, hogy ezen kívül már csak 3 másikkal kell megküzdenem. Csak. De egyébként ezáltal vettem magamra a szerepet, hogy ezeket a szarokat veszem folyamatosan, hogy legyen egy kis izgalom. Ja. Igazából azt gondoltam, hogy majd izgalmas lesz, hogy videókat sem, minden rájöttem. Nem, ez csak nekem, nem is, hogy izgalom, ez egy szopás csak nekem, de igazából ezt is inkább magamért csináltam. Tehát akkor most mik vannak? Hát most van 3 golfom. 4-es golf mind a 3 igazából. 3 golfod van? Igen. Hát jó, 2, jó, a pirosat nem számolom, akkor 2. Na, köszönjük. Meg? Még egy transporter, mert... Na, amit láthattak is. Igen, mert a transporter az meg úgy lett, hogy miért ne? Tehát lett. Nem magadta ránk, hogy amit 7 éve áll, vagy mennyi volt? 7 éve álló
transzportra nem kéne megvenni, lehet. Én megcsinálom. És nem dízel. Én megcsinálom itt a garázs. Itt a baj, hogy ez nem dízel. Az egy benzines 5 hengeres transzport, ez mindennél többet fog érni egyszer. Soha. Mert annyit eszik, mint a bánat. De nekem többet fog érni mindennél, az meg még inkább, ha egyszer menni is fog. Egyszer. Mert hogy másfél éve megvan, és még 2 darab 20 kilométeres útnál többet képtelen volt teljesíteni, az részletkérdés. De egyébként azon kívül van még ugye a Cabrio, ami a szívem csücske volt mindig, és az mindig is az marad. Ne lőd le amúgy, mert ez még nem volt lelőve, vagy az, mi készül, ugye? Meg lesz csinálva valamikor, de most egyelőre visszaáll használatba. Mert ezt a videót már izékor kezdtük. Hány éve? Mondom, még be van mondva, hogy 350 forint a benzin, hogy... Hát az akkor Covid-ba volt. Az akkor Covid körül. Van arra a videó, ott mélyen, a számítógépen mélyén. Azóta is porosodik ott. Jó, de 2 év távollét után nem történt semmi, tehát az a videó nem is most lesz befejezve. Tehát az egy... Hát nem, ez a baj. Ez a baj. És pont erre céloztam előzőleg, hogy más lenne, hogyha mondjuk teljes állásban ezzel foglalkoznánk, és mondjuk 3-szor ennyi pénzünk lenne rá, akkor én sem vártam volna a szerelőkre, meg ezekre a ilyen-olyan felújításokra, de mivel kispolgári büdzséből kifordított zsebekkel működünk, ezért vártam a csodára. Jó, hát tudjuk, hogy mindenki nem csak lett csoda. Mi? Semmi. Meg van egy zöld golfom is, mert miért ne? Azt már biztos látták azért. És azt legalább stabilan tudta hozni az AMT-est, legalább, meg 1-2 látványosabb dolgot. Bár az egyetlen autóm, ami kopra meg van csinálva, föl van újítva, mindenet tök jó. Viszont annyira leültettem, hogy használhatatlan. Túlzás, hogy mindenem, mert 25 liter teszik. Ja. És nem turbós. Hát igen, ha lemész a városba, akkor mennyit tetsz meg a tiéddel? Hát a Mazdának is úgy ment lefelé az üzemanyag szintjelzője, mint hogyha a fordulatszám mérő lenne. De is egy eszévig, csak zsilékhez mentünk, nem, Orfre mentünk. Nem, a városon kívül 8 liter teszik, ezt kikérem magamnak. A turbós is. Nem az a lényeg. Nem érdekel. Én a szívóbenzinbe hiszek. Mind a 4 szívóbenzin. Én ezt a vonalat viszem. Nem tudom. Amíg nem vesz egy 5-ös GT-t. Beszél itt össze-vissza nekem, de amikor az 5 hengeres transzporter itt a Csácsi kanyarokban megmosom egyszer az Audiát, akkor majd mennyi? 15 literre? Másfél tonnában, amikor... Az Audi megászik heted? Nem, 20-szal. Megmosom. Meg majd pislog, mind a gázék. Meg nem tanultad, mert turbó nélkül lehet élni, de nem érdemes. Érted? Az van a következő. Csere. Inkább így áll el. Szóval, igen, ezekkel szenvedünk. Turbó nélkül az alkoholba fogyasztja a fájdalmait. Én megsporolom magamnak a turbócseréket. Kinek kell turbócserélni? Hát neked. Nekem vágy a pócon, de hát az nagyobb. Hát jó, csak azért vetted, mert tudod, hogy előbb-utóbb kell. Hát, ez logikus döntés volt. De tudod, mi lesz a nagyobba? Majd az is lefossa magát. Még több lóerő. De az enyémben nem fogja. Az enyémben nem fogja. Nem. Majd a hengerfej. Mondjuk az már meg volt csinálva egyszer. Abondó vagyok, hogy már 35 perce 6 megy ez a videó elvileg. Nagyjából. Hát akkor még egy 25 percet ráhúzhatunk. Hát ott 40, de az éles. Volt egy baki. Na, hát akkor nem tudom, hogy köszönjünk ki. Hát ez volt egy próbálkozás, megnézzük, hogy mennyire lesznek hasznosak, vagy érdekesek az általunk elmondottak. Hogyha van rá igény, kívánság, és úgy tűnik majd másoknak is, hogy jókat mondunk, jókat beszélünk, akkor nagyon szívesen fogunk. Amúgy, azon ezért nem tudom, hogy kell, megnézem, hogy Spotify-ra is feltöltöm, meg Apple Music-ra a hangot. Lehet hát, hogy ne lehetne. Tehát az autóba is menet közben be tudod a füledbe, hallgatod a kis bluetoothos fejegységeden is tudod. De szeretném a Károly Ákosnak a hangját hallani fülhallgatóba edzés közben. Vagy el tudsz aludni rá este. Tehát bedugod a fület, és erre alszol. Aj mondja, hogy habos, babos. Habos, babos. Meg hogy mi volt az elején a beköszönésed? Tisztelettel. Na hát akkor most akkor tisztelettel. Kiköszönésnek. Sajó kirogat. Viszontlátásra. Szevasztok. Sokan.